Várkrom és Párkány közötti határátkelő helynél ott... Bár, de mindenhova eljutottak. Miskolcon a tömegközlekedési útvonalakat folyamatosan tisztítják, a szokásosnál nagyobb... Járatok átlagosan 80 percet késtek. Az iskolák nem maradtak tanulók nélkül, és egyetlen települést sem vágott el a hó a külvilágtól. Magyarországon megközelíthetetlen. Újdonbrád és Tiszaeszlár között a hó 23 település zárt el a külvilágtól, így csak a helyi járatú autóbuszok. Szabolcsban és Hajdúban egyaránt akadozik a kenyér és a tejellátás. Az iskola... A 4-es főútról hóakadály miatt a 44-es útra terelt jármű... ...tól állt forgalomba, emiatt sokan nem jutottak el a munkahelyükre, illetve az iskolákba. Nyugat-Dunántúlon a viharos húzás esetenként méteres torlaszokat is emel. A megye délnyugati részében több bekötőút járhatatlan. Vasban és Zalában ugyan nem esett a hó, de a 70-100 kilométeres orkánszerű szél szinte megbénította a közlekedést. Zalában a 75-ös és a 76-os főút egyes részei járhatatlanok. Zalaegerszeg és Sümeg között pedig csak egy nyomon lehet. A hegyes városrészekbe az emelkedőkön a buszok sem tudnak feljutni. Miskolcon ma kétszer annyi kenyeret sütöttek, mint máskor. Nyíregyházán bár kevés autó mozog, akadozik a közlekedés. A hóeltakarítást ugyanis rendkívül megnyert. Délután óta már valamennyi irányban járnak a vonatok. Igaz, egyelőre elérik el célállomásukat. Gyakran az utasok segítik az elakadt járműveket.